Én, Bácskai János, a Magyar Köztársaság Országgyűlésének képviselője, a Magyar Köztársaság Országgyűlésének képviselője, esküszöm, hogy képviselői tisztségem ellátása során képviselői tisztségem ellátása során hazámhoz, a Magyar Köztársasághoz és annak népéhez hű leszek. Az alkotmányt és a jogszabályokat megtartom. A tudomásomra jutott titkot megőrzöm. Munkám során választóim akaratához és megbízatásomhoz híven lelki ismeretesen járok el. És minden igyekezetemmel azon leszek, hogy a Magyar Köztársaság fejlődését előmozdítsam, népének boldogulását elősegítsem. Isten engem úgy segélyen.